Egy új vágatlan videóval köszöntelek titeket. 26. január közepe van, és ott láttok egy kis csúszdát. Építettem a gyereknek, összehordtam szépen a halacskát. Na, volt nekünk egy szánkónk, ez a régi kis faszánkó, ami nem igazán csúszott, mert a lejtő közepeig se gurult el igazából. Ez a szánkó, amit pedig építettem, ez körülbelül eddig egy olyan 15-20 méter csúszott, úgyhogy igazából csak meg kellett egy picit indítani, meg se kellett lökni. És itt van a szánkó. Ez igazából egy kétszemélyes szánkó, vagy másfél, hogyha gyerekkel csúszkálunk, de két felnőtt is elcsúszik rajta igazából. Ide rakja a kisgyerek a lábát. A papucsom az nagyon jó, király. A hátsó, aki hátul ül, az pedig oda rakja a lábát. Nagyon egyszerű, ilyen maradékanyagokból csináltam meg. Stabil, könnyű, húzható, vontatható. Ott van egy kis vonó szem. Kipróbáltuk, nagyon jó kis szánkó. Imádtunk vele szánkózni, csak kicsinek tűnt, és ezért építettem egy nagyobbat. Ez egy két személyes, vagy három, hogyha gyerekkel szánkózunk. A gyermek oda rakja a lábát, a második ember oda, a harmadik oda. Ez is hasonló elven működött, vagyis építettem meg, mint a másikat, csak ez már magasabb egy kicsit, két lábtartója van neki, ez is rettenetesen nagyon jól csúszik. 5-6-szor hosszabb távot lehet vele csúszni, nagyon könnyű, nagyon jó. Egyébként mind a kettő megrendelhető, bárkinek építek ilyen szánkócskát, vagy a 2-es, vagy a 3-as kivitelűt. Ez a 3-as, ez 38 000 forintba kerül, ő pedig 28 000 forintba. Hogyha valakinek kell, írjon a megjegyzés rovatba, elérhetőséget, stb. És akkor majd beszélünk a dologról. Na, röviden ennyi. Sziasztok!